asszonyom Milán nyitja meg. Hallgassák szeretettel. Ábrány Emir, mi a haza? Egy élénk fiúcska, akiben a lelket Isten már növeszti, aki már figyelget, és kezd számítani arról, amit érez. Így szólok apjához, édes szüleihez. Kedves apám, lelkem, valamit nem értek. Hati a hazáról, ti nagyok beszéltek. Szemetek, jól láttam, majd könnyekben ázik, majd kigyullad, lángol, tüzesen szikrázik. Kedves apám, töröm a fejemet régen. Mi hát az a haza? Magyarázd meg nékem. A haza, ez a föld, hol világra jöttünk. A haza, ez az ég, mely ragyog fölöttünk. De hiszen az ég nap, s mindenütt egyforma. A haza, e tájék, kéklőhegyek orma. Minden, ami itt van, és szívünknek drága, levegője, napja, vize, rúnasága, a virág a réten, a madár az ágon. De hiszen van szerv is, e kerek világon. Ha te, én, meg anyám, messze vándorolnánk, mindenütt megélnénk, boldogok is volnánk. Van madár mindenhol, mely magas balebben, úzdogál mindenhol kis halapvizekben. Mindenütt van szép ház, mindenütt van hőség, több a hazánknél, nagyság és dicsőség, öröm és gyász együtt. Nyomorulttá válik, akitől elvették, s megsínlik halálig. Versenyre
tudta teljesen hallgatni a versongó versen. Hát olyan élményekről számoltam, de sajnos nekem nem volt rá tavaly lehetőségem, ami alátámasztja azt, hogy igen, ez az, ami erősíti a összetartozásunkat. Tényleg átéljük nem csak a fiatalok, akik egyúttal versenyeznek is, bár azt hiszem, hogy egyben az eseményben nem ez a legfontosabb, hanem hogy Épes, felvidéki, székely, meg itthoni nyelvjárásban mondjuk el ezeket a csodálatos verseket, vagy pontosabban mi hallgassuk, nem megyek napképni, mert azt hiszem, hogy én a versmondó versen végén még csak végezni. És hát a dévaiak sajnos idén közlekedési baleset miatt nem tudnak itt lenni, mert ez tegnap előtt délután történt, konkrétan a jármű, ami hozta volna a gyerekeket, a igazgatóra. Kiesett a forgalomból, nem tudták megoldani, lemondták a szülőknél, akkor már hiába küldtük volna a kis busz szülők munkába, a gyerekek iskolába. Egyszerűen nem tudták már megszervezni, hogy itt legyenek velünk, de mondta igazgató, hogy lélekben ők is itt vannak, és jövőre biztosan itt lesznek. Úgyhogy hát én a mai délelőtre nem is tudom, a jó versenyzést, az talán erős kifejezés, de hát mégis egy verseny fiataloknak jó versenyzést. Nekik is és a közönség többi tagjának, meg a zsűrinek is sok élményt és átélést kívánok. És a kedves vendégeinkkel, meg a zsongói gyerekeken, felnőtteken túl még külön nagy szeretettel szeretném köszönteni a zsűrit is, akik a Szegedi Nemzeti Színház tagjai. Péter be is mutatja pontosan a zsűri tagjait, és annyira nagy öröm a számunkra, hogy nem mintha nálunk nem lennének versenyző értő és művelő emberek, de azért, akiknek ez a szakmájuk és így élik az életüket, nyilván, hogy sokkal hát is mondjam, sokkal szakszerűbben, és ráadásul teljesen pártatlanul tudják ezt a nem könnyű feladatot végrehajtani. És aztán velük még az ünnepség, a megemlékezésen, bocsánat, csak idén nyelvbotlásai vannak, mert most tényleg ünnepelünk is a mai napon testvérszerződési szerződést, Kopjafát avatunk, Székelykaput avatunk, Apostoli keresztet avatunk, Szentelünk, Püspök atyával. Tehát ma ez egy kicsit azért ünnep is nekünk, nem csak megemlékezés és emléknap. Úgyhogy nem is tudnám tovább a szót, nem emlékezik tényleg a versenyből, de mindenkinek nagyon élménybús időtöltést kívánok a következő időszakban. Köszönjük szépen! Thank you.
van így nagy melegen magyar pokolban. Akkor a kedvenc nagypulsár, kispulsár! Gyertek, jó, közel! Tudjátok, Jós? Tudjátok meg. Nincs már víz a Dunában. Fönt elapadt, mert lesz a Dunában. Minden vízünk leszaladt, minden vízünk elszaladt. Újságjára sírszája, gyáva népe, nincs haszája. Idáig.
Nem feltek azok, édes fiam. A jó Isten most nem küld felleget. Virágok nyílnak oda fel az égen. Azok virulnak szép hazánk fel. De hogy gyermekem, nincs őt oda könyv. Mostan a legszebb tündérek ütelet. Tavasz borult a bús magyar világra. Imádkozz szépen, tedd össze kezed. Hogy miért sírok? Kérdez kincsem. Jól esik sírni. Azért sírálnám. Szól a rádió, figyeljél csak szépen, hallgass Csíkország szabadság dalát. Hol van Csíkország? Nézd csak, fiacskám, ez itt a térkép, rajta szép hazám, ezek itt hegyek, magyar hegyek újra, mert a Jóisten lenézett reánk. Erdélyi bércek csak karácsonyfalban, zúgnak a szélben az évkapolyán. Sió sóhajtás, jaj, de sokat zúgtak, de majd vívótál zúgnak ezután. Hallott, hogy fújja egy katona bácsi, minden katonák több bátrabbika. Jó napokád is az volt 14-ben. Magyar honvéd, a sapkája világ. És védte Erdélyt száz ellenség ellen, mikor ránk rontott az egész világ. Hol van nagy a pó? Meghalt fiacskám. Zúdult a gránát, mint a fergetek. Nekik nem volt már puskagolyójuk sem. Meghalt mind, és Erdély áldozat. Nem, nem örökre, kisfiam. Az égben meglátta azt a Jóisten szeme, hogy nagy a pádék megdicsült lelke, Erdély sorsában nem jutszik. Mint az izmok, ha dolgozik az ember. Reszel, kalapán, vájolgatva, ás, úgy pattant, úgy feszül, és úgy elkedett el minden világ és minden mozgás. És mint édesanyag jókodott, mesél, és most van már most minden szíves. És elkedett az eső csak a mozgás. De mintha minden volna elviselt. És mégis. Mint aki ballagból nézni puszkos, néztem a hatalmat. Egykedvű örökeső módra húlt, színtelen jövő tarva volt a múlt. A Duna csak volt. És mint a termékeny, másra mondó anyának örül a kisgyermek, úgy játszoroztak szépen, és nem érkezett.
már százezer éve nézem, amit meglátok végre. Egy pillanat, s kész az idő egész, amit százezer éves szemlélek. Én látom azt, hogy ők nem láttak, mert kapáltak, öltek, öleltek, tették, ami kell. Ők megtették, az anyagban leszálltak, mint én nem láttam. Anyám hún volt, apám félig székely, félig romával televészem az. Anyám szájából édes volt az éve, apám szájából szép volt az éve. Mikor mozdulok, összejött egymás. Elszomorodom néha, ez az elmondás, ebből vagyok, meglásd, hamar megszűnik, megszűnik. Mert ők én vagyok. Gyenge létemre így vagyok erős. Ki emlékszem, hogy több vagyok a soknál, mert az őssejtő vagyok minden is. Az ős vagyok, ki sokasodik az. Apám s anyámmá válok boldogan, s apám s anyám maga is kertiózik, s én lehes egyé. Így szabadok. A világ. Minden, ami van, volt. A sok nemzedék, mely egymásra. A honfoglalók győztek vele holtan, s a megkóbolt a hímeket. Árpád összem, Velvéci és Dózsa, török, tatár, tóth, román kavarok színben, mely a múltnak már adós a szerintőnek. Mai vagyok. Én dolgozom. Elvédő az, hogy a múltat be kell valami. A Dunára, mely a múlt, jelen, s jövendő. Egymás után látom már. És a harcot, melyet őseit jutnak, végképpé oldja az emlékezés. És rendezni végre közös dolgainkat. Ez a munkám. És nem is.
álmagyarodhat át teljes egészében. S mi nem is olyan régen, és csillagunk ismét tűnünk fel az égen. Lobogunk, lobogunk, világunk, harcunk, futag az előnünk, hisz magyarok vagyunk. Felhatol az égig, harag a szózatunk, hazánkat akarjuk, vagy érte meghalunk. Nem lesz kisebb hazán, nem, egy araszal sem. Úgy fogsz tündökölni, mint régen, fényesen. Magyar rónám, hegyen, egy kiáltászunkát, nem engedjük soha, soha Árpád honát. Szeressétek ezt a zászlót, híven szeressétek, fonjatok rá, és tettekből úgy szépen. Hadd lenge be dicsősége a Kárpát ősi ormán, és híves, hogy feltámad, szép Magyarország, régi Magyarország. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Egy drága nyelvet korlán ne törjétek. Ne nyúljon hozzá avatatlanul senki. Ne szaggassátok szímait a rózsaszának, mely hóban virul. Úgy beszéljem ma kiki magyarul, mintha imádkozna, mintha aranyat, tömén, mirhát hozna. És aki költő, az legyen király, és pap, és proféta, és soha más. Nem ülít a rossz főkapitalához, s királyi nyelvhez, koldusdatogás. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Vigyázzatok, a nyelv ma szemkehely. Ki borát vissza, élet borát vissza. Előre néz, csak néha-néha vissza, s a kelyhet többé nem engedi el. Thank you.
Susannát, és várjuk az előtt. Kedves résztvevőim, elérkezett az eredmény és időszaka. Feladom a szót a zsűrinek. Nagyon szépen köszönjük, hogy ennyire megtisztelték ezt a mai megemlékezést, illetve ünnepet. Én nagyon szeretem azt annak a szabadul versenyeit, és a gyerekek minél több versenyt tanulnak, és mi magunk is minél többet tanulunk, hiszen nem ismerünk minden versenyt idéknek. És nagyon sok olyan versenyzottam ma is, amit még ennél nem ismertünk, de ezután biztos, hogy bevédsődik az arénba. A zsűri az olyan nehéz helyzetben volt. Erős volt a mező, de próbáltuk mindenképpen úgy megoldani, és úgy kialakítani, hogy talán igazságosan tudjuk tenni ezt a mai felépést. Én szeretném a gyerekeknek hangsúlyozni, hogy egy verseny az mindig az adott napról szól, és a díjazás is. Tehát a mai napig teljesítmény alapján hoztuk meg a döntést, ami nem biztos, hogy volna is megcsinálnánk ezt a versenyt, ugyanez lenne a sorrend, de a mai napig döntés alapján ez a sorrend is született. De először is szeretném mindenkinek megköszönni a részvételét emlék nappal. Kérlek benneteket, hogy gyertek át, hogy gyertek is legyen. Bocsánat, én még annyit szeretném mondani. Gyurász Ágnes.
könnyű munkát, és még találkozunk egymással nem sokán. Úgyhogy mindenkit nagyon nagy szeretettel invitálok 11 órára a Mária térre, a templomkertbe, a Nemzeti Összetartozás napi emlék műsorra, és mondhatom azt, hogy most idén ünnepségre, úgyhogy várom mindenkit nagyon nagy szeretettel.